kíváncsi voltál, ezeket ide raktam, és én meg a fényképedről festettem. Rajzoltam. Nézd csak, ezt rajzoltam rólad, ugye milyen jó? Arról a kicsi fényképről tudod, amikor még küldettelek. Na milyen? Ugye milyen jó? Hát tudod, hogy mindig tudtam rajzolni, és hát azért volt az álmod, hogy valaha egyszer. Na mindegy, hagyjuk ezt. Na milyen? Na miért nem örülsz? Mert nem figyelsz. Én örülnék, hogyha megnősül, nagyon örülök, hogy boldog vagy. Csak ne jöjjön, aztán szagolgasson. Hát én sütök, főzök, jó húst veszek, és jön és szagolgat, hogy mi ez a szag. Hát most én olyan bunda van rajta, amilyen akar. De hát most tudod, hogy... Jó, ezt most hagyjuk, ezt a bunda kérdést. Én most tudod, elmegyek. Hogy azért... Szevasz, majd. Csillagok? Mérdekem. Csukjad be rendesen az ajtót, ne úgy, mint a múltkor. A múltkor nyitva. Hát az ember, hát... Na, megkóstolom ezt. Igazából mit vártál? Azt vártam, hogy majd, nem tudom, mérges lesz. Vagy hogy kiáll velem, vagy... De egyszerűen kiherélt. Na, akkor... Kiherélt az anyám. Hogy értem? Impotenssé váltam. Nem, hiába mondtam, nem hallotta meg. Elkezdtem vele kiabálni, az anyámmal kiabáltam, érted? Az édesanyámmal kiabáltam. Amit azért nem gyakran tettél mindig. És nem döbbent le, érted? És ez nem gondolt, hogy fejlődés? Tehát, hogy eddig nyelted vissza, folytottad el azt a sok dühöt, ami benned van. De ha ez fejlődés, akkor mi a következő? Fölnégyelem? De eszembe jutott, nem mondom. Nem jutott el hozzá, hogy te most tényleg haragszol. Nem, azt hittem, nem. Gyerekkoromban is volt ilyen, érted, hogy valami kellett, valamiért hisztiztem, és úgy csinált, hogy nem vett róla tudomást. Én pedig ott egyszer csak abba hagytam a hisztit. Belefáradtál? Hát bele, nem értem el vele a célomat. De bocs, de akkor ő igen. Tehát mindenki erre vágyik, hisztizik a gyerek, hagyja abba. Ha avval fogja abba hagyni, hogy úgy csinálok, mintha nem hallanám, akkor bravo. Tehát mindig 1-0 az ő javára. Eddig ez volt. Hát igen. Eddig ez volt. Legyűrt. Nem? Hát akkor hogyan tudom én legyűrni? Vagy hogyan tudom elérni azt, érted, hogy egy felnőtt embernek tekintsen, egy saját döntésekkel rendelkező, gondolatokkal rendelkező felnőtt férfinek tekintsen. Oké, hogy a gyereke vagyok, értem. Nem az a baj, nekem az az érzésem, hogy te az életműve vagy. Az életműve? Igen. Tehát minden szülő a saját alkotásának tekinti a test részének a gyerekét. Tehát ha nincs otthon az egyik gyerekem, az úgy, hogy mondjuk nincs az országban se, az olyan, mintha nem lenne itt az egyik lába. De te úgy értem, hogy az életműve vagy, hogy rólad szól az egész élete. Lehet, hogy be kéne iratni őt makramikróba, vagy én nem tudom, kötni, vagy érted, járjon egy tánciskolába. Festeni szeret. Na, bármi olyat, ami nem veled és rólad szól. Nem veled kapcsolatos, nem a te életed. Nem kell már téged nevelni, megmenteni, de ő ezt még nem tudja, és már 10 éve próbálod ezt, ugye? Igen, csak tudod, az, hogyha az élete műve vagyok, akkor tudod, az az érzésem, hogy ő mondjuk akart egy Dávid szobrot, aha, és hogy lett belőle egy ilyen torzó, és hogy... Hát akkor most azt mondod, hogy ő megnyomorította az önbizalmadat. Hát meg. Ami viszont neki nem lenne érdeke, mert ha az ő életműve, akkor minél szebbnek akar látni. És lehet, hogy ő úgy is lát, csak te nem tudod. Csak nem, elbeszéltek valahogy így keresztbe egymás ellen.
Hát meglátjuk. Azért jövök, hogy most így első nekifutásra milyenek látjátok ezt a kapcsolatot? Például azt kérdezem, hogy reménytelen vagy, vagy lehet ebben valamit kezdenünk? Milyen? Melyiküknek a viselkedését kellene megváltoztatni? Mert én úgy gondolom, hogy egy anya-fia kapcsolat is olyan, hogy így kiegészítik egymást. Hogy? De most nevelni kell? Változni a fia az anyukának. Hát azt tudjuk. Azt tudjuk. Az anyuka meg úgy gondolja, hogy mindenki másnak kéne változni. Nem? Tehát ő valószínűleg azt gondolja, hogy én, hát milyennek látjátok az ő önbizalmát? Nem hallom őt, mert maszkon. Az anyáé. A fiújé. Az anyáé inkább. Na ez az. Ezt kell megfejtenünk, hogy most tulajdonképpen az anya az milyen személyiségre. Tehát nekem például ez lenne a feladatom ebben a kitalált történetben. Egyébként azt gondolom, hogy ha valaki jár egy terápiába, ugye ami most itt a kerettörténetünk, azt ahhoz szoktam hasonlítani, mint a holdnak a... Na most hogy hívják azt? Holdudvar. Igen. Hogy akár még amikor iskolapszichológus voltam, akkor is azt éreztem, hogy azok a gyerekek, akikkel foglalkoztam, azoknak a családjában egy kicsit nagyobb összhang lett, és kicsit nagyobb nyugalom, és ő maga másképp ment haza, vagy kevesebb agresszivitással, vagy kevesebb szorongással. Hát lehet, hogy hétfőn szorong, kedden agresszív, még ez se úgy van, hogy egyik gyerek ebbe a dobozba, másik abba. És körülötte elkezdte kicsit normálisabban viselkedni, és a felnőtt terápiában is így van. Na hát vigaszul, még amíg folytatjuk a következő jelentet, most jól lehet hallani, ugye? Jó. Igen. Nem mindig? Nem mindig. Én sem mindig, hogy néha visszhangzik a fej. Na bocsánatot kérünk. Jártam több évig a Popper Péterhez, ami hát azért az ember életében egy nagy dolog. Ez egy kiképző csoport volt, ahova 3 évig jártam, meg előtte tanított is, és neki volt egy mondata, amit hát kénytelen vagyok megosztani, mert most jutott eszembe. Könnyű a más anyját szeretni. Ugye ezt idézgetjük egy párszor. A következő jelenetben meglátjuk Ádámot, hogy mi történik vele a munkahelyén, mert képzeljétek, az is van neki. Behívatja a főnökasszony. Clementina. Jó napot kívánok, jöjjön el nyugodtan. Köszönöm. Köszönöm. A Clementina Hotel nagyon szeretné, hogyha tovább dolgozna. Most a próbaidő lejárt, és szeretnék, igen, hogy nagyon sok visszajelzést kapok, úgyhogy mindenképpen szeretném, hogyha folytatna itt a munkát. Hogy érzi magát itt egyébként? Jól, köszönöm. Ez most kicsit váratlan miért. Tudtam, hogy a vége felé csak... De volt valami probléma, amiért esetleg úgy gondolta, hogy nem? Nem, csak nagyon igyekeztem, szerettem volna jól csinálni. Hát én akiket megkérdeztem, azok azt mondták, hogy minden rendben volt, és hogy új ötletei voltak, úgyhogy rendben. Nagyon szeretném, hogyha akkor nálunk folytatná a gyakorlatot. Örömmel. Jó, most ugye mi van ma? 9-10-e? És hát nagyon számítunk arra, hogy a évvégi hajrában akkor őre számíthatunk.
Persze. Nem baj, hogy kicsit jobban terheljük, mint ahogy esetleg elvárta? Én egy oszlop vagyok. Lehet. Nagyon. Ezt azért igen, hogy látszik. Hogy azért erejtelje a férfi. Igen. Szóval én most azt gondoltam, hogy az eddigiek után, ugye az mondta, hogy ő közgazdász végzettségű is, és most lehet hogy kicsit kevesli azt, ami feladatot itt kap, de hát a muszáj, hogy végigjárja ezeket a dolgokat. Én tanulni szeretnék újabb feladatokat, kihívásokat. Azt mondom mindig az új kollégáknak, hogy minden részét, minden oldalról ismerni kell ennek a szállodaiparnak. Tehát több még kis cég vagyunk, de azért itt is vannak különböző munkák, és lehet hogy jobban belelát és rálát erre az egészre, hogyha több szerepet betölt. Igen, most a menedzsmenttel már most is. De most a recepcióra szeretnék, hogy ott vegyen részt, és sajnos itt lesznek most ilyen éjszakázások. Nem probléma? Tudom, hogy egyedülálló. Hát van mennyasszonyom, de ja. Igen, szóval egy mennyasszonya? Igen. Ez már, mert nem láttam gyűrűt, nem itt van nézném, ez azért, ma már ez nagyon-nagyon nem, nagy, ez nem azért. Tűnye, mint hogyha én nyomulnék, vagy valami. Mindig leveszem, mielőtt bejövök önhöz. Nem viccelek, nem tudját, jó, a humor az nagyon-nagyon fontos ebben a szakmában. Jó, nem ez most a karácsonyi ajándék, vagy esetleg kérek is. Szeretnénk, hogyha most nagyon fölpörögne a cégnek ez a reklám, mert most jönnek az ünnepek, és nagyon bele kell húznunk, és szeretnék mindenkinek szép ajándékot adni az év végén. Úgyhogy most ez nem ezzel kezdtem, de lehetséges, hogy vidéken kellene lenni a testvérszállodáinkban. A karácsonyi időszak alatt. Aha. És hogy éjszaka is. Aha. Ugye nem probléma? Nem, tehát hogy de ez 25-26? Elképzelhető, hogy egy ilyen is, hiszen hát ott lesznek vendégek, sőt, hát ott emeltek, kap mindenképpen túlóra pénzt, mert az ünnep az beleszámít arra, hogy hétvégeket és az ünnepeket, azokat mindig külön díjazással. És Szentestére is ez akkor vonatkozna? Hát nem mertem ezzel kezdeni. De hogyha ez bármilyen problémát jelent, akkor nem keresünk valaki mást. Megoldható, abszolút megoldható. Nagyon köszönöm. Hát ezt mondták, hogy nagyon készséges és hogy teherbíró. Nem probléma, Clementina. Na, nagyon köszönöm. Örülök. Esetleg valamilyen javaslata, vagy a tapasztalat alapján, hogy esetleg miben változtassuk, vagy hogyan tudnánk egy kicsikét sikeresebbek lenni. Várjuk a javaslatait, mert azért tudom, hogy ön, mint marketinges és mint közgazdász, azért ön egy hasznos munkát. Én úgy látom, hogy ön Clementina nagyon jól kézben tartja ezt a szállodaláncot. Ha megjegyzésem lehetne, esetleg a social media felületeken lehetne egy kicsit nagyobb fejlődést. Hát elérni. Igen, ebben kicsit le vagyok maradva, kicsit idősebb az, aki ezeket a reklám dolgokat, de lehet, hogy akkor az ön ötleteire akkor. Ha nem benne, akkor Szenteste egy kicsit fölturbóznám az Insta profilját. Szállodaláncot. Ja, jó, mindegy. De rendben, akkor. Azért egy selfie-t csinálhatunk. Nem, hogy véletlenül nyomulás meggondolja. Nem, csinálhatunk. Nem most, tehát... Ja, értem. Majd kisminkelem magam, mert azért most így... Jó, hát akkor engem. Jó, tehát akkor ezt megbeszéljük, hogy akkor majd küldök, akkor holnap mindent lebeszélünk, hogy akkor melyik nap, és akkor melyik a városban. Jó, ez a Békés Csabai lenne akkor. Nem probléma, ugye? De nyugodtan mondja, hogyha valamilyen problémába ütközik, jó? És akkor benzinpénzt, hozzájárulást azt adunk, és akkor egy... Nincs autóm, úgyhogy a busz jegy le, vagy hogy az... Persze, az is. Intercity. Jó. Ja, az még jobb. Jó. Köszönöm. Jó, kitaláljuk, jó? Na, nagyon köszönöm, és akkor tovább is sok sikert kívánok, és akkor... Kellemes ünnepeket, Clementina. Jó, rendben, köszönöm. Egy puszit szabad? Persze. Ádám kap egy telefont anyutól, hogy azonnal menjen át hozzá.
Én vagyok, szia anyukám, itt vagyok. Isten, mi van? Miért van kivenni? Csak annyira fájlál. Huszi, mi van? Gyorsan mondd, mert kell visszarohannom, nincs sok időm. Császló. 20 percem van, anyukám, mi a baj? Jól vagy? Nem tudom, csak megint elkezdett fájni a lábam. De mi volt, gyere, hogy csücsülj, azóta állandóan elkezd hasonlat elé, csak 5 fok hőmérséklet ingadozás is jön. Na igen, anya, mi meghalok, jó Istenem. Mi a baj? Azt hittem már, hogy valami nagy baj van. Jaj. Nem tudtam, hát nincs, csak hát vártam, hogy akkor gyere, hogy amit megbeszéltünk, akkor azt hogy lesz? Tudod, itt a karácsony előtti nagy takarítás. Jaj, anya, de most ezért hívtál, ki kellett jönnöm a melóból, anyukám. Azt hittem, hogy bajod van. Hát bajom van. Hát persze, hogy bajom van. Jó. De most rám tették ezt a nézd, itt van egy ilyen éjjel-nappali vérnyomásmérő. Itt látod, ez a zsinór így jön így keresztbe. Látod, hát most ez is, emiatt is jobban izgulok, hát esküszöm, anyukám, egyfolytában magas a vérnyomásom, mert ettől izgulok, anyukám, hogy jaj, magas-e. De ez mit mér, ha ki van kapcsolva? Nincsen benne. Hogy ki van kapcsolva? Ki van, ebben nincsen elem, anyukám, édesem. Ja, ne viccelj. Na, csillagom, hogyha az ablakpucolás nem is, de akkor a szekrényt azt emeljük fel, jó? Hogy akkor a hétvége, anyukám, akkor legyen az, hogy megcsináljuk, hogy fölmegyünk. Ne mondd, hogy Ne mondd, hogy ne. Tudod, hogy milyen fontos nekem, hogy gyere segíts, mert egyedül nem bírom fölemelni a szekrényt. És ha nem emelem föl de a szekrényt, akkor egy kulttal kevesebb... Mondtam, hogy ne tetszik, de most hétvégén már jönnek a barátnőim, és akartam neked ezni rajtad. Akartam neked sütni már most a bejegyzetet. De nem tudok itt lenni hétvégén, anya. Nem tudok itt lenni. Dolgoznom kell. És el is akartam mondani, hogy ez most nagyon rosszul jött ki. De szenteste sem... Ez most? Mi az? Nem tudok most eljönni hozzád majd szenteste, mert... Szenteste nem tudsz eljönni. Nem tudok most, és valószínűleg majd csak 28-án... Szenteste nem tudsz eljönni. Egyedül üljek itt szenteste?